Sziasztok, Petra vagyok, és bemutatom nektek a tengeri malacomat, mazsolát, és most nektek röviden a tengeri malacokról fogok beszélni. Ő itt a tengeri malacom, mazsola. Ő perui, meg rozettás, mazsola keverék, és mi így szoktuk, most kicsit átrendeztük, itt van neki a szénája, és ez nagyon fontos, hogy minden nap neki tiszta vizet kell adni, minden tengeri malacnak. Meg mazsola kinőtte ezt a házat, ezért így felállítottuk, és így belefér. És hogyha valaki még kezdő tengeri malac tartó, mutatok nektek egy tengeri malac kakit. Ilyen. Most próbáljuk, most tanítjuk őt tengeri malac WC-re. Kicsit nehéz, mert mazsola össze-vissza bogyózik. De vannak ilyen kis tengeri uborkás, ilyen kis csőszerű. És ezt szokta így szájba venni, dobálgatja, rákcsálgatja. Még van ilyen labdás is, ez a kedvence. Csak már kicsit elkente a nyálával. Mint látjátok, itt van mazsola. Most éppen szénát eszik. És az nagyon fontos, hogy nem szabad nekik semmilyen ilyen magvas dolgokat adni. Nem szabad nekik gabonát, szotyit, ilyen magvas dolgokat nem szabad nekik adni. Mazsolának van ilyen fogkoptatója, de nem szokta használni. És most mondok nektek egy történetet. Úgy volt, hogy ugye én 2015 karácsonyára kaptam a mazsolát, a Jézuska hozta nekem. És ugye azt hittük, hogy lány, így rózsaszín hordozója is van neki, de ugye mivel elvittük állatorvoshoz, hogy mutassa meg, hogy kell levágni a körmét, azt hittük, hogy lány. És ahogy az állatorvos mutatta, hogy kell vágni a körmét, így megfogta a hóna alatt a mazsolát, és akkor kiugrott a kis fütyje, és tudtuk, hogy fiú. És innentől kezdve már rózsaszín hordozóba hordtuk, mert már nem tudtok kicserélni. És sokan azt mondják, hogy nekik nem jó a függőágy, pedig mazsola ebbe szokott aludni, szóval mazsolának ez egy élmény. Mi ilyen verszelelega tápot adunk neki, ilyet adunk neki, ez a legjobb minőségű táp. Fressnapsba lehet kapni, ez egy más minőségű táp. És a malacotok, hogyha még kicsi, akkor 5 hónapos korától már felnőttnek számít egy tengeri malac. 5 hónapos korától már felnőtt, és nagyon vigyázzatok az egészségére. Mazsolának ez a ház olyan, mint egy kétszintes ház, mert ő leginkább itt fölül használja. És nagyon fontos nekik a sok vitamin, a C-vitamin, és ahogy Mivákó is mondta, lehet nekik béres cseppet adni. És azt mondják, hogy ajánlott a házukra egy kicsi szénát szórni, így össze-vissza. Meg hogyha WC-re akarjátok tanítani, egy olyan WC-t, amilyen nekünk van, ilyen nyúlméretű, ott van a tengeri malacnak, meg nyuszinak, és mazsolát még most tanítjuk elszoktatni. Nem nagyon csípi ezt a WC-s dolgot, ahogy látom. Nem nagyon kedveli. És mazsola ahogy mondtam nektek, egy keverék, de ő ilyen kis akaratos, nagyon akaratos. Nem szereti, amikor az oldalát simogatjuk, de viszont nekik nagyon fontos a sok gyümölcs, meg zöldség. Mazsolának lehet kivit, petrezselymet, uborkát, málnát, görögdínyét, ezeket a ilyen édeslevű gyümölcsöket, epret, málnát, mondjuk ribizlit nem annyira, áfonyát lehet. Mazsola kedveli a kamerát, és mazsola 1 éves már, novemberben született, és már ő volt egyedül. Ugye 22-én választotta ki az apukám, és mikor láttátok, most így ezt csinálta, akkor ez azt jelenti, hogy WC-zik. Mikor így csinál egy ilyen
popirázást, az azt jelenti, hogy vécézik. Látjátok, oda is vécézett. Oda pisilt. És imádja ezt a házat, ezt a szénás házat, amit most apukám mutat. Apukám kameráz. És mi, ugye, mikor azt hittük, hogy lány, mi mindig ebbe szoktunk neki zöldséget, gyümölcsöt rakni, és mindig megeszi az összes zöldséget, gyümölcsöt, amit berakunk neki, csak most éppen nem raktam be neki. És azt próbálom, hogy ahova oda kell, azt mindig betenni. És a mazsola általában ilyen kis virgonc. Igazából tudom, azt mondják, hogy neki kéne pár, csak én jó tanuló vagyok, csak becsúszik pár 4-es, és úgy nem lehet a mazsolának párja. Igazából nincsen 3-asom a tájékoztatóban, csak 1. Látjátok, most oda kap. Nem szereti. De mi használunk rá még kendert, az ilyen jó, mert beszívja a pisit hamar, és akkor nem lesz ilyen büdös. Most látjátok, popcornozik, örül. Halljátok? Nem tudom, hogy halljátok-e. Ez a jól esik. Mazsola nagyon szereti, amikor simogatják, és a mazsolának bevallom a kedvence a petrezselyem. Mindenki azt mondja, hogy az uborka, de mazsolának jobban jön be a petrezselyem. Most látjátok, lefeküdt, ez neki most a délutáni siesta, most 3:42 van, hát úgy igen. Ez neki a délutáni. Kapott pár uborkát, még a lábát is kinyújtotta. És milyen 250 millis vizet adunk neki. Csak nagyon vigyázni kell, én már jártam úgy, hogy rosszul tettem fel neki a vizet, és akkor leborult neki a víz, és mire hazajöttem, nem volt vize neki. Tehát ez a kezdőké. Milyen forgácsot adunk neki. Ez a Fit meg Fum. Ilyen verselelagatákot. Anyukám rákeresett az interneten, ez a Malacvédő Egyesület, és azt mondták, hogy ott az a legjobb. Vannak ilyen szénák, ilyen réti széna, most azt hiszem, hogy kap enni. Most adok neki egy kicsi szénát, mert folyóban van. Úgy szeretném csinálni, hogy ne legyen minden csupa széna. De ennek ilyen jó növényillata van, csak belemegy a szemébe, azt mindig leszoktam neki söpörni. Most odakap, nem szereti. Majd összesöprünk. Egyébként mazsola kis fiú. És ahogy mondtam nektek, a perui az ilyen sima szőrű, mert mazsolának hátul a szőre kicsit szőkésebb, meg van neki oldalt forgója, 2 forgója. Ugye a peruinak hosszú a szőre, a rozettásnak meg ilyen össze-visszaálló, és mazsola keverék. Most látjátok, akkor most megpróbálom megetetni. Mazsi. És ő szépen elveszik kézből, ő nem szokta ilyenkor megharapni az embert. Egyébként mazsola csak oda kap, hogy hagyd már békén a helyemet. Na, én ennyit szerettem volna nektek mondani. Ha tetszett a videó, lájkoljatok, vagy iratkozzatok fel. Sziasztok!